A frankofón filmnapokra 7 országból, többek között Svájcból, Tunéziából és Kanadából is érkeztek filmek. A műveket Budapesten vetítik, de a főváros mellett 16 vidéki településre is érkezik egy szűkebb válogatás. Szombathelyre, a Szavária Filmszínházba minden évben elhozzák a frankofón filmeket, ebben az évben 6-ot láthat a közönség. Az idei esemény az előzőekhez képest egy kicsit más. 6 francia vagy francia nyelvterületre származó filmet mutatunk be, és egész március hónapban vetítjük, míg Pesten ez egy rövidebb időszak, nyilván csatlakozunk a pesti programokhoz, és a támogatónk pedig a Francia Kulturális Intézet. Az idei frankofón filmnapokon láthatunk életrajzi drámát, vígjátékokat és romantikus filmeket is. A francia filmek azok mindig izgalmasak, és ezek premier előtti filmek, vagy olyan filmek, amelyek nem kerülnek be az a hazai moziforgalmazásba, és hát mi a fő téma általában, vagy valami művészről, vagy hát általában szerelemről szólnak ezek a filmek, és mindig egész komoly látogatottsága van. A Tánc az élet című drámában végigkövethetjük, hogyan lesz egy tehetséges balerinából kortárs táncos. A Falcon Lake című alkotás egy 13 éves fiú és egy 16 éves lány története, akik egy nyaralás alkalmával közel kerülnek egymáshoz. Az őszi Sanzon két művész újbóli egymásra találását mutatja be, és szerepel a repertoárban Pierre Bonnard festő életrajzi filmje és a Nem kívánatos személyek című dráma is. A filmnapok múlt héten vette kezdetét. A következő alkalommal március 16-án Bernadette, a Főnök asszony című vígjátékot vetítik, amely betekintést enged Jacques Chirac volt francia elnök feleségének, Bernadette-nek az életébe.